Ma a mai videóban én egy új videós vagyok, és szeretnék videós lenni, és szeretnék veletek játszani, beszélgetni, és videózni, és ugye ezeken a játékokon fogok játszani, szóval, és a tesómmal fogok videózni, de most éppenséggel nincs itt, és most kint videózok, mert bent kicsikét hangzavar van, meg minden. És a tesóm most éppenséggel nincs itt, meg valamennyire már tud videózni, mert videós, és úgyhogy, és olyan videókat fogok csinálni, hogy játszunk, meg stb., meg videózunk, meg mindent bele fogunk lépni, és mindegyiket ki fogok próbálni, meg hát igen, mindent fogunk is csinálni, és egy kicsikét, igen, most egy kicsikét kint is van hangzavar, de ez nem baj. Megijesztett a tesóm, de nem baj, úgyhogy menj el egy kicsit már. Na. És szóval igen, majd valamikor lesz, hogyha már egy kicsikét nagyobb lesz, már még csak 5 éves, jövőre fog menni iskolába, szóval lesz, amikor majd ő is bele fog szállni a videóba, csak egy kicsikét majd még legyen nagyobb. És akkor minden jó lesz, és nem lesz olyan sok perc, hány perccel beszélünk most ugye. Na, most aki így mutatkoztam be ebbe a mai videóba, úgyhogy sziasztok, puszi! A következő videóban jobban be fogok mutatkozni a tesómmal. Sziasztok!